mindenkit nagyon sok szeretettel köszöntök. Én a pályázathoz néhány szintjét szeretnék hozzáfűzni. Igazából ez jutott az azomásodra, hogy a Csarának Ártai kollégáról megkeresett, hogy társulnánk-e az egészségszer pályázathoz. Nekem végül is megfordult a fejem, mert nem gondoltam, hogy ilyen vagyunk lesz. Nagy lelkesedéssel gondoltam végig, hogy mit lehetne ebbe hozni. Igen, jó partner volt az önkormányzat, az első pillanattól kezdve támogatta az elképzelésemet. Nyilván ennek a pályázatnak egy címet is kellett adni, és én úgy gondoltam, hogy ez a cím, ez nagyon sokat mond, legalábbis a számomra, hogy ételez az életen. Ez nem mostani keletű, tehát nem én találtam ki, ezt még régen a régi görögök is valamilyen lehet hasonló formában már az emberek elé tárták, tehát nem mostani keletű a dolog, hogy egészségesen kell étkezni, és akkor az egészségük is hosszú ideig lehet. A pályázat megírásához természetesen a lakosság segítségét is igénybe vettük. Vannak itt úgy látom olyanok, akikhez eljutott az a kérdés, ami alapján a súlyozás után a tankonyha elkészítése lett az az került az első helyre, tehát akkor ez volt a cél, hogy hogyan lehet a tankonyhát megvalósítani. Nyilván azt tudtuk, hogy a megnyitás időkkel nem igazán lehet modernül és hatékonyan főzni, tehát az volt a cél elsősorban, hogy a konyhának az eszközeit valamilyen szinten újjávarázsoljuk. A másik pedig a tartalommal kellett megtölteni. Az én elképzelésem az volt, hogy hiszen az élet kezdete a legfontosabb az egészséges táplálkozással kapcsolatban, hogy a kismamákat kellene megkeresni, hogy járjanak el, és akkor megtanuljuk azt, hogy hogyan lehet otthon gyorsan és illetesen elkészíteni az ételeket, és nem a boltok oltairól leszedni a mi konyhánktól is idegen néző ételeket. Hát meg kell, hogy mondjam, hogy ez szívem fájdalma, ez igazából nem sikerült. A másik csoportunk az iskola volt, az iskolásoknak a megtérzása azáltal, hogy ha ők otthon elmondják, hogy mit kóstoltak az újfajta ételekből, akkor talán otthon a szülők is könnyebben megcsinálják mindeneket. Én azt gondolom, hogy ez sikeres volt. Három alkalommal főztünk. Igyekeztem olyan ételeket kiválasztani, ami a megszokott hagyományos. Tehát ilyen, hogy rántott hús, hogy pörgör, csak egy kicsit újmódian elkészítve, és nagy örömömre szolgált, hogy a gyerekeknek ő készítették nyilván irányítás mellett, és rendkívül ízlett, amit elkészítettünk, illetve a zöldségek és a különböző egészséges tésztáknak a használata. És igaz, hogy csak egy gyerek mondta otthon a mamájának, hogy ő is menjen el és tanuljon valami újat, mert nagyon ízlett neki, amit ízlett, de szerintem ezt folyamatosan tudjuk csinálni, akkor több gyerek fogja ezt mondani, és azért nem azt mondom, hogy máról hónapra, de azért közel távol eljuthatunk oda, hogy a megszokott ételeket egészségesen elkészítve, egészségesen ételeket tudjunk mutatni. A harmadik és a negyedik csoport két betegségcsoportot célzott meg, a cukorbetegeket és a maga élelmiszeri betegségekkel küzdőket. Meg kell mondanom, hogy itt volt a legnagyobb siker. A fiataloktól az idősebb korosztályig sokan megjelentek ezeken a foglalkozásokon. Nagyon örülök, hogy nagyon jól tudtunk együtt dolgozni. Akkor ötleteink voltak, hagyták, hogy én az új dolgokat bemutassam, és azt, hogy hagyták és bemutattuk az egy dolog, de utána mindenki nagyon jó ízen fogyasztott el, azért ez volt a siker mértéke, ha nem lett volna jó gondolom, nem lették volna meg. Mert lementek ezek a foglalkozások, és akkor utána minden ott a foglalkozáson, a foglalkozáson meglévő kedves utások, a saját otthonról hozott a család körében népszerű ételeiket mutatták be, hogy elkészítették és hasznosítottuk meg. Sajnos a pályázati pénzünket elfogyott, nem is tudom, hogy idén tavasz, nem decemberre elfogyott a pályázati pénz.
egy nagyon pici pénzmaradvány maradt, amit áthoztunk erre az évre, azután én azt megpróbáltam megfinanszírozni, úgyhogy júniusig rendszer, két hetente rendszeresen találkoztunk. Most szeretnénk folytatni, keressük, hogy hogyan lehet anyagi forráshoz jutni. Néha igaz, hogy emelkedtek az élelmiszerárak, de egy 10-12 főre egy alkalom az 5-6 ezer forintba kerül. Igyekszünk forrást keresni, hogy folytatni tudjuk. Ez azért, hogy bővítsük az ismereteinket, másrészt egy nagyon jó közösség alakult ki, és talán ez se kellene, hogy mi elveszni. Én azt gondolom, hogy sőt, az iskolával is van már egy külön megállapodásunk, egy egészségügyi keretén belül újra eljönnének a gyerekek, és megpróbálkozunk az újfajta egészséges életekkel, ételekkel. Ám már azt mondták, amikor először jöttek, hogy remélhetőleg nem reform kaját fogunk enni, mondták a gyerekek, igyekeztem meleget tenni, de most azért megpróbáljuk olyanokat, ami azért nem mindennapos otthon, és akkor hát, ha itt is szívesen ennyik a zöldségféléket, mert az a legnagyobb baj, hogy a zöldségféléket nem nagyon szeretik, és ezért aztán elkészíteni sem. Igen. A pályázatunk egy kicsit késre kerülődött, mert 2007. januártól kellett volna indítani a programokat. Egy kicsit csúsztunk, de ez a csúszás ez öröm volt, mert ahogy a polgármester úr is mondta, az önkormányzat úgy gondolta, hogy segítségünkre lesz, nem csak nekünk, hanem a falu lakosságának is, és egy teljes felújítás történt a konyhán, de ezt örömmel vállaltuk, és üdítettük a programjainkat, hogy időarányosan kész legyünk, mert azért nem mindegy, hogy jó felszerelt konyhában megfelelő körülmények között főzünk, vagy hogy az edények szépek és jó, de a körülmények nem megfelelnek. Úgyhogy ezért még külön köszönet, hogy ennyi változtat a konyhának a felújítására. Én azt gondolom, hogy talán a dióhéjnál kicsit többet mondtam a programról, de és remélem, szeretném, hogyha az idén, ha sikerül a pénzeszközöket valamilyen szinten megszerezni,